Kedves kollégáim, tisztelt partnereink, kedves munkatársak! Ismét eltelt egy év, ez egy kicsit a visszatekintés, a számadás ideje, de leginkább talán egy meghitt pillanatot keresve a nyugodt hála percei jönnek majd. Hiszen ne felejtsük el, a világban olyan események zajlanak az elmúlt években, amik felértékelik mindenki számára a nyugalom, a béke, a barátság vagy a család fogalmát. Mi itt a HRM-t és a ProHuman cégcsoport nagy családjaként is ezeket az értékeket valljuk a legfontosabbnak. Ebben az ünnepi időszakban mi is azon dolgozunk, hogy jobban rávilágítsuk a figyelmet a segítség, a törődés fontosságára. Kollégáim, ahogy már sok éve, idén is önzetlenül részt vettek a Mosolymanó Egyesületen keresztül abban a munkában, hogy sok család ünnepét egy kicsit boldogabbá tegyék ajándékokkal. Mi pedig, ahogy minden évben, most is kiválasztottunk egy szervezetet, akiket kiemelt figyelemben részesítünk, és anyagilag is támogatunk. Legyen az ünnep mindenki számára békés és boldog. És kívánom, hogy ez sikerüljön az egész új esztendőre is magukkal vinni. Áldott, békés, boldog ünnepeket!